Babits Mihály, hazám, részlet, a ház. Röpülj lelkem, keresd meg hazámat. Áll a régi ház még, zöld zsaluja mögött halkul anyám mélabúja. Őszhajú, de gyermekarcú bánat. Röpülj lelkem, keresd meg hazámat. Itt a szoba, melyben születtem, melyet szemem legelőször látott. Itt a kert, amelyben építettem homokból az első palotákat. Amit én emeltem, mind homok volt, de nagyapám háza bizton áll még, s éveimből, a folytó romokból nagy révébe menekülje, vár még. A város. Kelj fel, lelkem! Keresd meg hazámat! Nem egy szűk ház, az egész kis város, mint egy archipelagus vár, nyája zöldje közt a tenger akácfának. Szállj ki, lelkem! Keresd meg hazámat! Ott a szőlőhegy, a tömzsi présház, mely előtt ülve, ha szerte néztem, dallá ringott bennem kétség és láz, s amit láttam tejszín napsütésben, mind hazám volt. Len az utca híven nyúlt alattam, mint a futószőnyeg, és a dombsor hullámzott, mint szívem halkan hullva égig a mezőnek. Az ország ma paszerint. Röpülj lelkem, keresd meg hazámat. Enyhe dombsor, lankatag magyar alföld, s a róna túl már a nagy alföld szemhatártól, ahol a nap támad. Röpülj lelkem, röpüld át hazámat, szemhatártól szemhatárig, s újra merre emléked, a halk selyempók vonja szálát, szállj a rónán túlra, s át, hol állnak a bolond sorompók, és akármit ír a kard a rögre, lankád mellől el ne bocsásd bérced, ha hazád volt, az marad örökre, senki sem bíró, csak ahogy érzed, az igazi ország. Szállj ki, lelkem, keresd meg hazámat, oly hazáról álmodtam én hajdan, mely nem ismert se kardot, se vámot, s mint maga a lélek, oszthatatlan. Álmodj, lelkem, álmodjad hazámat, mely nem szorul fegyverre, se vértre, mert nem holt rög, hanem élő lélek. Galamb álom, s rókák rágtak érte, odufeltő kabzsi szenvedélyek, az én álmom sose legyen róka, az én tanyám magassága védje, lelkem madár, tágegek lakója, noha mindig visszajár fészkébe. Babits Mihály hazám című versének részletét hallhatták Brassai Nóra 7. osztályos tanulótól. Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit ma június 4-én a trianoni békeszerződés aláírásának 99. évfordulóján. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm településünk polgármesterét, Farkas László Nándor urat, Hetényi Tamás alpolgármester urat, Besenczky Józsefné társadalmi megbízatású alpolgármesterasszonyt, Ángyán Attiláné képviselőasszonyt és óvodavezetőt, Horváth Gyöngyi képviselőasszonyt, Tüskés Balázs képviselő urat, Bence Beátát, a Dobó István általános iskola igazgatóját, Kocsis Ildikót, a Dobó István általános iskola igazgató helyettesét, valamint köszöntöm a megjelent egyesület vezetőket is. A trianoni szerződés aláírása egyik legnagyobb nemzeti katasztrófánkat idézte elő, amely mind a mai napig kihat az egész magyarságra, és mind a mai napig kíséri a magyarság mindennapjait. Június 4-ét a Magyarország Gyűlés 2010. május 31-én a Nemzeti Összetartozás napjává nyilvánította. Ezen a napon határon innen és túl együtt ünnepeljük az egy nemzethez tartozás felemelő érzését. Megemlékezésünk kezdetén kérem, énekeljük el közösen nemzeti himnuszunkat.
trianoni tragédia számos költőt, írót és művészt ihletett meg. Megemlékezésünk következő pontjában hallgassuk meg Ángyán Attiláné képviselőasszony előadásában Reményik Sándor Eredj, ha tudsz című versét. Reményik Sándor, eredj, ha tudsz. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha gondolod, hogy valahol, bárhol a nagyvilágon, könnyebb lesz majd a sorsod hordanod. Eredj! Száj, mint fecskedélnek, vagy éjszaknak, mint a viharmadár, magasából a mérhetetlen égnek. Kémleld a pontot, hol fészek rakó vágyait kibontod. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha hittelen hiszed, a hontalanság odakün nem keserűbb, mint ideben. Eredj, ha azt hiszed, hogy odakün a világban, nem ácsol a lelkedből, az érző, élő fából az emlékezés új kereszteket. A lelked csillapuló viharának észrevétlen ezer új hangja támad, süvit, sikolt, s az emlékezés keresztfáira téged feszít a honvágy és a bánat. Eredj, ha nem hiszed. Hajdanában mikes sem hitte ezt, ki rabhazában élni nem tudott, de vállán égett az örök kereszt, s egy csillag Zágon felé mutatott. Ha esténként a csillagok fürödni a márványtengerbe jártak, meglátogatták az itthoni árnyak. Szelíd emlékek, eszeveszett hordák a szívét kitépték, s hegyeken, tengereken túlra hordták, eredj, ha tudsz. Ha majd úgy látod, hogy minden elveszett, inkább sem, mint hordani itt a jármot, szórd a szélbe minden régi álmod. Ha úgy látod, hogy minden elveszett, menj őserdőkön, tengereken túlra, ajánlani fel két munkás kezed. Menj hát, ha teheted. Itthon maradok én, károgva és sötéten, mint téli varjú száraz jegenyén. Még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de itthon maradok. Leszek őrlő szú az idegen fában, leszek az aj a felhajtott kupában. Az idegen vérben leszek a méreg, mi az ma láz, lappangó rút féreg, de itthon maradok. Akarok lenni a halálharang, mely temet bár, halló fülekbe cseng, és lázít visszavenni a mienk. Akarok lenni a gyújtó zsinór, a kanóc vége lángra lobbant vér, mely titkon kúszik 10-100 évig, hamuban, ében. Míg keservek lőporához ér, és akkor még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de addig varjú a száraz jegenyén, én itthon maradok. Most pedig szeretném felkérni Farkas László polgármester urat, hogy tartsa meg megemlékező beszédét. Örök nemzeti gyászunkra emlékező magyar barátaim. Francesco Nitti, olasz miniszterelnök 1924. szeptemberében a következő emlékezetes kijelentést tette. Trianonban egy országot sem tettek tönkre gonoszabbul, mint Magyarországot. De ezt az országot lelkében erős emberek lakják, akik nem nyugosznak vele hazájuk rombolásába. Magyarország megcsonkítása annyira becstelen, hogy senki nem vállalja érte a felelősséget. Mindenki úgy tesz, mintha nem tudna róla. Mindenki szemérmesen hallgat. A népek önrendelkezési jogára való hivatkozás csak hazug formula. A leggonoszabb módon visszaéltek a győzelemmel.
nincsen olyan francia, angol vagy olasz, aki elfogadná hazája számára azokat a feltételeket, amelyeket Magyarországra kényszerítettek. Trianonban az összes szomszédos nép részesedett az 1000 éve létező Magyarországból, még a baráti Lengyelország is. A távoli Olaszország és a háborúban szintén vesztes Ausztria. De elsősorban nem ezért tekintjük Trianont a világ legigazságtalanabb békéjének. Az ország elveszítette területének több mint 71%-át, hegyeinek, erdőinek, ásványkincseinek, vizeinek és vasútvonalainak zömét. Oda veszett a lakosság 64%-a, és ami még fájóbb, az új határok mélyen belevágtak a magyar nemzet testébe. Idegen fennhatóság alá került a Kárpát-medencében élő magyarság kereken egyharmada. Azaz minden harmadik magyar, ráadásul több mint felük az új határ tőszomszédságában egybefüggő szín-magyar területeken élt. Ez azt jelenti, hogy lehetett volna az etnikai, nemzetiségi elveknek megfelelő, igazságosabb határokat is húzni. De a győztesek és főleg a csatlósaik étvágya csillapíthatatlan volt. Ezek az utódállamok csak annyiba vállalták a folytonosságot a régi Magyarországgal, hogy megszállták annak területeit, ezen kívül viszont csak egyetlen céljuk volt, és sajnos rejtetten a mai napig is van, a megkapott magyarok elpusztítása, beolvasztása, asszimilálása. Azóta is főleg a megszálló országok előszeretettel sütik ránk az irredenta bélyeget, bár sajnos egyre inkább ok nélkül. De vajon belegondoltak-e abba, akár csak egyszer is, hogy ők mit tennének hasonló helyzetben? Károly Mihály és Linner Béla az első világháborúból hazatérő katonáikat lefegyverezve és fegyvereikből jócskán juttatott a románoknak, akik aztán élesbe ki is próbálták a magyarokon a magyar fegyvereket. Gyulafehérváron 1918. december 1-én 100 000 román mondta ki a nagygyűlésen Erdély elszakítását Magyarországtól. Ahhoz, hogy ezt télvíz idején megtehessék, Károly Mihály külön vonatokat biztosított nekik. Viszont ugyanezt nem tette meg az óriási távolságokra élő székelyekkel, akik le is maradtak a nagygyűlésről, amely aztán simán kimondta az egyesülést. Ma már nemzeti ünnep december 1-e, az egyesülés napja román földön. 1920. június 4-én valamennyi területünk valamennyi polgára másnap egy ellenséges országba találta magát. Szlovákia minden négyzetcentiméterre magyar föld. A Benes dekrétumok továbbra is mérgezik a magyar lelket, nem vehetik fel a szlovákiai magyarok a kettős állampolgárságot, mert ha megteszik, azonnal elvesztik a szlovák állampolgárságukat. Szerbia készül be az Európai Unióba, amit simán meg is tehet, mert nem számít az, hogy mind a mai napig miként bánnak a magyar kisebbséggel. Lengyelország, lengyel barátunk gyönyörű hegyes tájakat kapott a trianoni gyalázat aláírásáért cserébe. Ma is gyönyörű vár áll a szép kiránduló helyel az egykori magyar földön, a szlovák-lengyel határon. A trianoni békediktátumot aláíró országok Nagy-Britannia, Franciaország, Olaszország, Japán, Belgium, Kína, Kuba, Görögország, Nicaragua, Panama, Lengyelország, Portugália, Románia, a szerb-horvát-szlovén állam, Sziám és Csehszlovákország. Érdekes az országok névsora, amelyből jócskán kilóg Nicaragua, Kuba, Panama. És fájó pont a lengyel aláírás. A trianoni gyalázatot magyar részről a Horthy Miklós által kinevezett
Simonyi sem Adam Sándor kormányának két politikailag súlytalan tagja írta alá, akik aztán el is tűntek a politikai süllyesztőbe. Sok történész úgy foglal már állást, hogy ezzel a gyalázatos diktátummal tulajdonképpen megágyaztak a második világégésnek. Lenin az új sokszor vitatott és történelmileg kétes tiszteletű politikus és történelmi személyiség így nyilatkozott a trianoni békediktátumról. Rájuk elől erőszakolták a békét, de ez a béke uzsorás béke. Gyilkosok és mészárosok békéje. Hallatlan béke, rabló béke. Ez nem béke, ezek olyan feltételek, amelyeket utonállók késsel a kezükbe diktálnak védtelen áldozatoknak. Sajó Sándor versrészletével emlékezem a szörnyű napra, és nem felejtek soha. És leszek szégyen, és leszek gyalázat, és ott égek majd minden homlokon, s mint bujdosó gyász az én szép hazámat, a jó Istentől visszazokolom. És megfúvom majd hitem harsonáit, hogy tesz majd Isten gyönyörű csodát itt. Isten áldja meg Magyarországot és a magyarságot, éljen bár a világ legtávolabbi szegletében, bánjon bármilyen zordon a sorsa kicsi nemzettel, a magyar haza mindenkit hazavár. Köszönöm, hogy ma itt veletek, önökkel együtt lehettem. Azon túl, hogy történelmünk leggyászosabb napjára emlékezünk, ma a Nemzeti Összetartozás napja is van. De mit is ünnepelünk ezen a napon? Ünnepeljük, hogy 15 millióan vagyunk szerte a világban, és mindenkinek megdobban a szíve, ha a magyar himnuszt, vagy esetleg egyik gyönyörű népdalunkat hallja. Ünnepeljük, hogyha bármely honfitársunk nagyot alkot valahol a világban, büszkén mondjuk, ő is magyar. Egyként tudunk szurkolni, ha sportolóink nemzetközi versenyeken szerepelnek. Azt ünnepeljük, hogy határoktól, korlátoktól függetlenül van közös múltunk, vannak erős gyökereink, amiben kapaszkodhatunk, igenis van közös jelenünk, és még fontosabb, van jövőnk. Tisztelt közönségünk, a következő percekben Léránt Márk, Ifjú Balatonszentgyörgyi diák előadásában Babits Mihály, Áldás a magyarra című versét hallhatják. Áldás a magyarra! Ne mondjátok, hogy haza nagyobbodik. A haza, haza egyenlő volt mindig, ezer év óta már, és mindig az marad. Mert nem darabokból összetákolt darab. Egy test a mi hazánk, eleven valami. Nem lehet az csak úgy vagdalni, toldani. Máskor is hevert már elköltözött tagokkal, zsibbattan alélt balga erőszakkal. De mi helyt felengedt folytó köteléke, futni kezdett a vér elapadt terében. Visszakapta, ami soha el nem veszett. Nagyobb nem lett tava, csak egészségesebb. Lám igaz, jószágunk visszatérkezünkre, bár a világ minden fegyvere őrizze. Mert erős a fegyver, és nagy a hatalmasság, de leghatalmasabb mégis az igazság. Útja, mint a Dunának, és a csillagok útja, nincs ember, aki torlaszolni tudja. Él a nagy Isten, és semmi sem megy kárba. Magyarok se lettünk, pusztulni hiába. Hanem példát adni valamennyi népnek, míg görbék, s biztosak pályái az égnek. Ebből tudhatod már, mi is a magyar dolga. Hogy az erős előtt meg ne hunyászkodna. Erős igazsággal az erőszak ellen így élj, nem kell félned. Veled már az Isten. Kelnek a zsarnokok, tűnnek a zsarnokok. Te maradsz, te várhatsz.
nagy a te zállogod. Zsibbad a szabadság, de titkom bizsereg, és jön az igazság közelebb, közelebb. Következő percekben pedig arra kérnék mindenkit, hogy ismét építsük, egyesítsük újra jelképesen a Nagy Magyarországot itt a Kopjafa körül, és emlékezzünk történelmünkre, magyar testvéreinkre, hiába húztak közénk határokat. A kis táblákon régi vármegyeink székhelyei szerepelnek, és még amíg körbe letűzzük őket, addig egy nagyon szép dal fog szólni a háttérben. Kovács Nóri Magyarnak lenni című dalát fogjuk hallgatni. Köszönöm. Az emlékezés virágait
Farkas László polgármester úr, Farkas László Nándor polgármester úr, Etényi Tamás alpolgármester úr és Besenszky Józsefné alpolgármester asszony helyezték el. A koszorú vitelében, mint mindig, Futó Lajos, a Tűzvédelmi Egyesület vezetője segédkezett. Köszönjük szépen! Sajó Sándor Magyarnak lenni című versét hallgassuk meg Bence Beáta igazgatónő előadásában. Sajó Sándor, magyarnak lenni. Magyarnak lenni, tudod, mit jelent? Magasba vágyva, tengni egyre lent. Mosolyogva, mint a méla őszi táj, nem panaszolni senkinek, mi fáj. Borongni mindig, mint a nagy hegyek, mert egyre gyásztik bennük valami. Sokszázados bú, melyet nem lehet sem eltitkolni, sem bevallani. Magányban élni, ahol kusza árnyok bús tündérekként föl-föl sírdogálnak, s szálaiból a fájó képzeletnek fekete fényű fájtlat szövögetnek. És bút, és gyászt, és sejtést egybeszőve ráterítik a titkos jövőre. Rabmódra húzni idegen igát, álmodva rólad büszke messzi cél, s meg-megpihenve a múlt emlékinél kergetni téged csalfa déli báb. Csalódni mindig, soha célt nem érve, s ha szívünkben már apad az a hit, rátakargatni sorsunk száz sebére, önámításunk koldus rongyait. Én népem, múltba vagy jövőbe néz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. Magyarnak lenni, tudod, mit jelent? Küzdelmet, fájót, véges végtelent. Születni nagynak, bajban büszke hősnek, de döntő harcra nem elég erősnek. Úgy teremtődni erre a világra, hogy mindig vessünk, de mindig hiába. Hogy amikor már érik a vetés, akkor zugjon rá írtó jégverés. Fölajzott vágyjal, szomjan keseregve, a szabadító Mózest várni egyre. Hogy porrázúzza azt a szírt falat, mely végzetünknek kövült átkául, ránk néz merően, irgalmatlanul, s utunkat állja zordan, hallgatag. Bágyattan tűrni furcsa végzetünk, mely sírni késztető tréfát űz velünk. S mert sok bajunkat nincs ki megtorolni, egymást vádolni, egymást marcangolni. Majd folytott kedvünk, hogyha megdagad, szilajnak lenni, mint a bércpatak. Nagy bánatoknak hangos lakzián, nagyot rikoltni, hajrá, 20 cigány! Háborgó vérrel kesergőn vígadni, hogy mi nekünk haj, nem tud megvirradni. Hogy annyi szent hív, annyi ős erő, megsebzett sasként sírva nyögdelő, miért nem repülhet fönn a tiszta légben, munkás szabadság édes gyönyörében? Hogy miért teremtett bennünket a végzet bús csonkaságnak, fájó töredéknek? Tombolva inni hegyeink borát, keserveink izzó mámorát, s míg vérünkben a tetvágy tüze nyargal, fölbúgni tompa, lázadó haraggal, s mikor már szívünk majdnem megszakad, nagy keservünkben, bús szégyenünkben falhoz vágni az üres poharat. Én népem, múltba vagy jövőbe néz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. De túl minden bún, minden szenvedésen, önérzetünket nem feledve mégsem, nagy szívvel, melyben nem apad a hűség, magyarnak lenni büszke gyönyörűség. Magyarnak lenni nagy s szent akarat, mely itt reszket a Kárpátok alatt. Ha küszködön, ha szenvedőn, ha sírva, viselni sorsunk, ahogy megvan írva. Lelkünkbe szívva magyar földünk lelkét, vérünkbe oltva ősök honszerelmét, féltőn borulni minden magyar rögre, s hozzátapadni örökkön örökre.
Tisztelt közönség, kedves emlékezők, magyarok vagyunk, és akár van ünnepe, illetve emléknapja az összetartozásnak, akár nincs, mi összetartozunk. Nem vagyunk egyedül, hiszen határon túli testvéreink lélekben és gondolatban velünk rezdülnek, érzik a haza lüktetését, mely lüktetés erőt ad a mindennapokhoz, identitásuk megtartásához, magyarságuk megőrzéséhez. Ha ma sikerült emlékeznünk, akkor az már fél siker. Ha az emlékezést nem felejtés követi, hanem jó szándék által vezérel cselekvés, akkor az pedig már siker és igazi hazaszeretet. Megemlékezésünk végén köszönöm, hogy eljöttek, és néhány percben velünk emlékeztek, velünk ünnepeltek. Szeretném megköszönni közreműködőinknek, Bence Beátának, Ángyán Attilánénak, Brassai Nórának és Lérent Márknak a közreműködést, polgármester úrnak a beszédet, önöknek pedig azt, hogy eljöttek és tényleg velünk együtt ünnepeltek. Végezetül szeretnék megkérni mindenkit, hogy énekeljük el a székely himnuszt. Ki tudja merre, merre visz a végzet, göröngyös úton, sötét éjjelen. Vezesd még egyszer, győzelemre népen, Csaba királyi csillag ösvényen. Maroknyi székely, forlik mind a szikla, népek harcának zajló tengerén. Fejünk az árjaj, százszor elborítja, ne hagyd elveszni, Erdélyt Istenünk. Maroknyi székely, porlik mind a szikla, népek harcának zajló tengerén. Fejünk az árjaj, százszor elborítja, ne hagyd elveszni, Erdélyt.